egy hónappal a világbajnokság előtt lesz, hogyha most sikerülni fog, ez kb. 410 kg-os kumulálni lesz majd a világbajnokságon. Persze, hogy most vagyok kumulálni. Jó vagy? Ja. Jó. Szar vagy, ha nem csinálod meg. Gyerünk, Gabi! Alapfej kemény a hát, nem sétál vele sokat. Segítsük egy kicsit, 370-as új! Gyerünk már! Gyere, Gabi! Ne ijesztegessék! Lesz az én azért ugoltam vele kettőt, összekevert. Meg kell szokni, lehet?